Sziasztok! Ebben a videóban ki fogom próbálni a Star Wars Force Arena játékot, amit Androidon lehet letölteni. Én már játszottam vele egy keveset, már 4-es vagyok, level 4, de nekem tetszik ez a játék, és töltsétek le, hogyha nektek is fog tetszeni. Először is bemutatom, hogy hogy kell csinálni. Úgy kezditek a játékot, hogy itt van az 1v1, 1 versus 1. A 2v2-t és a team up-ot az csak level 3-tól lehet. A tréninget azt bármikor lehet kipróbálni. Itt úgy kezditek, hogy mindig kaptok az elején egy legendarit, mert a legendary az mindig benne kell legyen a deckbe. És az a fő ember. Vannak a legendary, ezek a gonoszak, ez a 2 és ez a 2 jó. Na, ezt itt el is magyaráztam, itt van a felül hogy hányas vagy, hogy hányas tierbe vagy, hányas tier és hány csillag. Akkor mellett a games, az nekem elég sok van, és a pénz. Akkor ha ide megyünk, hogy rewards, akkor itt van a 3 free pack, itt írja, hogy free pack. Ide lehet az empty slothoz, oda kapjátok a chestek, a packeket, hogyha nyertek meccset, és itt a play pack az az, hogyha 10 meccset lejátszottok, akkor kaptok egy olyan play packet. Akkor a deck, itt a deck, itt vannak a legendarik, van Luke Skywalker, Leila hercegnő, és ez a Sabine Wren. Van ez a 3 legendari, és a gonoszaknál van ez a Bosk, Emperor Palpatine és The Grand Inquisitor. Ezek a legendárik, és ezeket így lehet helyettesíteni ide, de máshova nem, csak ide az első helyre. Jó, akkor az Epic az, amelyik lila hátterű, a Common, a Rare, amelyik kék hátterű, és a Common, amelyik szürke hátterű. És itt a decketek, ugye az első a legendary, és utána rakassátok be a többi Common, Rare-t és Epicet. De a legendary nélkül nem lehet játszani, de azt mindig kaptok a legelső meccs után, a legelső meccs előtt. Jó, akkor itt a shop, itt pénzét lehet venni dolgokat, trade, itt lehet így trade-elni, ez is csak harmadik szintől. Úgyhogy ha berakunk ilyen fejlesztéseket, ide, így, mert ezek nem megy el az ember, csak a fejlesztése elmegy, és oda megyünk, hogy trade, 10 pénzbe kerül, és kapunk egy új kártyát, vagy fejlesztést, ez elég jó. Ez ugye level 3-tól van, és a guild az is level 3-tól, itt vannak a klánok, mint Clash Royale-ba, klánok, és itt lehet friendly meccset, van 1v1 és 2v2. A barátaiddal tudsz itt játszani, de ez csak level 3-tól. Jó, most menjünk egy meccset, hogy mutassam be, hogy milyen is ez a játék. Most fogok menni egyet vele, Emperor Palpatinnal. Jó, menjünk egy 1v1-et. Indul is, csak itt kell keresni embert, már jó, kapott is. Leila hercegnő ellen fogunk, és itt a kép azt mutatja, hogy a legendária az ellenfélből. Na jó, akkor mindjárt el is indult, többféle aréna van.
Jó, akkor itt van az ulti, ami most 29-28, az a legjobb képesség, és itt vannak a kártyák, a többi kártya, és így van a másiknak is egy ilyen legendária, ugyebár mindenkinek kell legyen, és akkor ő is így. És az, hogy nem olyan áttekinthető a pálya, csak itt a térkép, itt a mínuszjel mellett. Na jó, de támadjunk is. Megyek. Ulti az erős. Nekem, és így halunk meg, és ez a meghalás nem azt jelenti, hogy vége a játéknak, hanem ide visszaszpónolunk a főtornyunkhoz. Itt a másik lerakott egy tankot. Jó, akkor menjünk is. Jó, akkor most lehet, hogy le is romboljuk a tornyát. Le is romboltuk. Jó, és ez is arra megy, hogyha letelik az a 3 perc, aki több tornyot rombolt le, vagy ha lerombolja az egészet, akkor ugye, aki több tornyot rombol le, az nyer, de hogyha mind az egész tornyot, a fő tornyát is lerombolod, ami tartsa ezt a játék. Ha a fő tornyát is leromboljátok, akkor vége a játéknak, de azt csak úgy lehet elérni, hogyha az egyik melléktornyot kiütitek. Jó, én most lepakolok emberekből, és nem kéne meghalljak. Jó, visszamentem. És csak egyszer megérintitek a képernyőt, akkor gyorsabban fog menni. Csak ennél éppen nem gyás van, hanem ilyen előre ugrik. Így. Előre ugrik. Jó, akkor most rakok le ilyen dolgokat. Nem tudom mi a nevük, mert én sem játszottam sokat, de nekem tetszik az a játék, és kb. Annyira, mint a Clash Royale. Ugye abból is csinálok videókat. Jó, akkor igen, ezt leromboljuk, és akkor jön a főtorony. Azért nem kopia a Clash Royale-ról, mert nem 3 torony van, hanem 4, amit le kell rombolni. Na, és akkor meg is nyertük. Igen. Itt vannak ilyen smiley-t, lehet berakni. Bármilyen smiley-t. Jó, akkor itt tud ki. És akkor kaptam egy beginner pack, tier 2-t. És ezek is ilyen, úgymond az ilyen tier, az ilyen rang. És akkor most ki is nyitom azt a packet. Kell fizessek egy gameset. És akkor credit, common és rare. Jó. Akkor a decknél tudok, itt lehet fejleszteni, itt az upgrade. Igen. És attól lehet kapni az XP-t, attól lehet fejlődni szintet, hogy fejlesztitek a kártyáitokat. Na hát én ennyi is lett volna. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel, és ha tetszett ez a játék is, akkor töltsétek le. Sziasztok!